Kovács Apollónia szülőfalujának szülöttje, következő énekesünk. A mikrofont most egy olyan férfi veszi a kezébe, aki a többi egri énekessel együtt az Ezüstidő Szabadidős Egyesület címzetes tagja. Érdekes, színes egyéniséget ismerhetünk meg, aki 15 éve énekel, mindemellett lakatosmester és segédszínész is. Tavaly ezüst fokozatot ért el, és most Kovács Apollónia emlékére énekel. A felcsendülő nótákat Gábos Károly adja elő. Nasledujúce noty si vypočujte od Gáboš Károly, ktorý k nám prišiel zo slávneho mesta Eger.